Hát elérkezett a pillanat, amikor azt kell, hogy mondjam, hogy szeretettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a kedves résztvevőket. Engedjék meg, hogy bemutatkozzak. Én Zabkis Tímea vagyok. Én a Hostware Kft-nak az értékesítési asszisztenseként szervezem az adandó alkalmakkor a webináriumokat. Szeretném megkérni minden kedves résztvevőnek a lehetőségeihez mérten kapcsolják ki a kamerákat és a mikrofonokat is, mert ezzel tudjuk segíteni, ezzel tudunk azzal segíteni, hogy minél jobb legyen a webináriumnak a minősége, a felvétel és a bemutatott anyagok minősége. Felhívnám a kedves résztvevők figyelmét arra, hogy a webinárium teljes időtartama rögzítésre kerül, ami itt ezen a felületen lesz majd visszakereshető, visszanézhető, csak és kizárólag azon felhasználók vagy résztvevők részére, akik jelenleg hallgatják az eseményt. Az esemény teljes időtartama alatt tegező hangviszonyt próbálnánk használni. Reméljük, hogy ezzel nem sértünk meg senkit. Talán így egy picit közvetlenebb és kötetlenebb lesz a hangulat az egész előadás alatt, holott nem tudunk egymás mellett ülni, én személyesen kapcsolódni egymáshoz, így azért mégiscsak egy kicsit barátibb lesz a hangulat. Az első gondolatok között még elmondanám, hogy a kettő előadót is üdvözölhetünk körünkben. Az előadások alatt lesz lehetőség kérdezni az előadóktól, de arra szeretnénk minden hallgatót kérni, hogy ezt ne az előadás alatt tegyék meg, hanem vagy jegyzeteljék fel maguknak, vagy pedig a képernyő tetején látható kérdések és válaszok menüpont alatt nyugodtan menet közben is be lehet írni írásban a kérdéseket, és akkor etapok vagy szünetek alatt az előadók fognak ezekre a kérdésekre válaszolni. Fontos elmondanom azt is, hogy az előadást követően egy 2-3 héten belül az értékesítőink fel fogják keresni a résztvevőket olyan céllal, hogyha bárkiben felmerült még menet közben kérdés, ami mondjuk most nem jön elő, vagy olyan egyedi megoldást igényel az ő felhasználásuk a bővítménnyel kapcsolatban, ami kérdéseket vet fel, akkor ezekre fogunk tudni válaszolni, illetve ezen megkeresésekkor lesz lehetőség majd természetesen a bővítményre ajánlatot vagy szerződést is kötni. Szeretném bemutatni az első előadónkat, ő Kovács László lesz, aki a Hostware Kft. Értékesítési igazgatójaként cégünk oszlopos tagja már több mint 20 éve. Az értékesítésen és a partnerkapcsolaton kívül a fejlesztésekkel is foglalkozik. Nagyon sokan ismeritek már, hiszen számos partnerünknek ő a közvetlen kapcsolattartója is. Mindjárt át is adom a Kovács Lászlónak a szót. A mai napon a szállodai Front Office programcsomag egyik fontos bővítményéről lesz szó, a Mobile Housekeeping bővítményről. Ezzel a bővítménnyel a szálláshelyek a saját takarítási és karbantartási feladataikat tudják optimálisan rendszerezni, ami a feladatok kiosztásától az adminisztráción át az utólagos eredmények követéséig is használható, nagyon praktikussá és egyszerűen átláthatóvá teszi a munkafolyamatokat, mind a vezetők, mind pedig a beosztottak részére is. És akkor át is adnám a szót Kovács Lászlónak, aki szerintem órákig tudna beszélni erről a bővítményről, de így az idő szűke miatt megpróbálnánk egy ilyen 30-40 perces előadásba beszorítani a fontosabb tudnivalókat, példákkal, demókkal bemutatva. Én is ki fogom kapcsolni a kamerámat és a mikrofonomat, és akkor átadnám a szót a Lászlónak. Kész sokkal, szép jó napot kívánok! Én most indítottam magam mellett egy stoppert, mert tényleg ahogyan Timi is mondja, órákig lehetne beszélgetni erről a témáról. Itt a lehetőségeink azok szűkebbre szabottak, de természetesen, hogyha bármilyen kérdés van, akár
akár személyesen is egy szállodára szabott beszélgetés során nagyon szívesen elemezzük bárkinek az ügyviteli folyamatait. Örömmel látom, hogy rengeteg régi partner, sőt, mint volt szállodás, régi kollega is van a hallgatóságban, úgyhogy köszönöm szépen, hogy megtiszteltetek bennünket a jelenlétetekkel. Nem rabolom tovább a szót, mert már is elment 51 másodperc, és megosztanám veletek a prezentációt. Miről is fogunk ma beszélni? A housekeeping webalkalmazásunkról, ami nem csak a housekeeping, hanem a karbantartás funkciókörét is lefedi a mi bővítményeink közül. Ezzel fogunk felületesen megismerkedni. De először egy kis visszatekintés, hogy vajon mi is indokolja azt, hogy egyre többen vezessenek be ilyen digitális megoldásokat a szállodáikban. Végig fogunk menni itt a tipikus helyzeteken, a napi működésnek a tipikus problémáin. El fogunk arról beszélgetni, hogy miért gond ma már a hagyományos működés, és miért érdemes digitalizálni, illetve komplett ügyviteli folyamatokban, rendszerekben gondolkodni, és röviden be fogom mutatni a housekeeping és karbantartás rendszerünknek a legfőbb funkcióit. Miről is van szó, amikor napi működés optimalizálásáról beszélünk? Ma már tényleg idejét múlt az a folyamat, amikor papír alapon osztottuk ki a feladatokat. Reggel az én szállodás múltamban is mindig jött a housekeeping vezető, és a recepció által kinyomtatott papírokat vitte magával, hogy vajon mik lesznek a napi teendők. Ez annó Hévízán egy 260 szobás szállodában, ez meglehetősen sok problémát rejtett már akkor is magában, de akkor még nem voltak arra felkészített megoldások, amin az információ áramlást optimalizálni lehetett volna. Próbáltuk mindig csipogón keresztül, ilyen övre tűzött csipogón, aki ilyen öreg, mint én, látott ilyet, azon keresztül elérni a housekeepereinket, és remélhetőleg még időben visszahívtak bennünket, mielőtt ráengedtük volna a kedves vendéget a szobára. Ma már, amikor egy olyan korban érünk, hogy gyakorlatilag talán csak a bokánkon nem lóg okos eszköz, most már egy teljesen alapvető dolog az, hogy valós időben lehetőség szerint pontosan tudjuk egymás között házon belül az információkat áramoltatni. Ha egy kedves vendég nem a part felé, hanem a tó felé néző szobát szeretne, akkor átrakom a szobáját a szobatükörbe, és erről a kapásból értesül a housekeeping. Ők azt a bekészítést, ami oda volt készítve, már is a másik szobába viszik át. Ez mihez vezet? Ez ahhoz vezet, hogy gyorsabb reakcióidőnk lesz, és ez közvetlenül is növelni fogja a vendég elégedettséget, illetve a vendég elégedetlenséget küszöböli ki. Ráadásul, ami talán, ha a zsebünket is megnézzük, a legfontosabb, hogy minél költséghatékonyabban tudjak üzemeltetni egy szállodai szinten meglehetősen nagyméretű csapatot, amit a housekeeping jelent. Magyarul egy ilyen eszközzel hatékony munkaszervezésre van lehetőségem, és lehetőségem van az elvégzett munkát lehető legobjektívebb módon mérni. Objektivitás az ugye azt jelenti, hogy pontosan tudom mérni, hogy mennyi időt töltöttek
a kedves kollégák egy-egy munkafolyamattal. Ugye mikkel szoktunk találkozni, hogy szobák későn készülnek el. Lehet, hogy nem is készülnek el későn, hanem egyszerűen későn tudjuk meg a recepción, hogy a szoba elkészült. A vendégtől már meg is lehetett volna szabadulni. Nekem annól recepciósként az egyik legfontosabb tényezőm az volt egy 260 szobás szállodában, egy szombati nagyérkezésnél, hogy lehetőség szerint ne a lobbyban tobzódjon 150 vendég, hanem mindenki minél előbb kiszolgálásra kerüljön, minél előbb el tudjon indulni a saját szobája felé, és el tudja kezdeni fogyasztani a szállodának a szolgáltatásait. Erre annól mondom, nem volt lehetőségünk. A mai világban, hogyha itt a képernyőn egy kicsit ide pislantunk, a képernyőn látszik is, hogy gyakorlatilag a telefonomra érkezhet üzenet, hogy elkészült egy szoba, hogy a szobából kiköltözött a vendég, beköltözött a vendég. Ez mind a HK irányába, mind a recepció irányába egy valós idejű adatkommunikációt fog eredményezni, és így gyorsabban el tudjuk tüntetni a lobbyból a vendéget. Ahogyan említettem korábban, ugye csipogó, még olyan is volt, manapság, ahol nincsenek digitális eszközök, ott telefonhívásokkal próbáljuk bonyolítani az egyeztetéseket, ami azért félreértésekhez tud vezetni. Tehát az információáramlás az pontatlan, a folyamatos egyeztetés, amikor körbe kell írni egy konkrét feladatot, egy konkrét szituációt, az rengeteg időt elvesz, hasznos időt a housekeepingnek az amúgy drága idejéből. Hagyományos működésnek természetesen a információ átadásnak a problémáin túl, ami félreértésekhez, adatvesztésekhez vezetett, és volt előnye, hogy informális volt a kommunikáció, ami engedte, hogy esetenként bővebben körbeírjunk egy-egy szituációt, mint kellene. Az esetek többségében nem kellett bőven körülírni az adott helyzetet, hanem elég lett volna egy nagyon egyszerű jelzés is, és természetesen azok a telefonbeszélgetések, amit a HK-val bonyolítottunk, azok nem voltak visszakereshetőek, nem voltak átláthatóak. A digitális működésnek is vannak a már említett előnyök mellett hátrányai is. A hátrányai azok, hogy bevezetésnek vannak kezdeti nehézségei. Egy meglehetősen erős menedzsment szemlélet kell ahhoz, hogy esetleg ellenálló housekeeping csapatot rávenni arra, hogy egy számukra új és digitális technológiát vezessenek be. Az első időszakokban egész biztosan vezetni fog néhány félreértéshez. Néha újra is kell tervezni a törzsadatokat, viszont egész biztos, hogyha ezt tervszerűen hajtjuk végre, akkor a végén el tudunk jutni egy olyan szituációig, amikor a munka gördülékeny és könnyen kiértékelhető lesz. Mit okoznak ezek a negatív hatások? Hát leginkább többletköltségeket, időveszteséget, tehát lassabban tudunk egy-egy feladatot végrehajtani. Manuális adminisztráció az lényegesen lassabb, mint 2 gombot megnyomni egy arra szabott felületen. A munkavállalóknak a túlórája az egy nagyon sarkalatos pont, és sajnos a félreértésekből eredő hibáknak
utólagos javítása az egyrészt plusz munkát is eredményezhet, másrészt a számoda reputációját is ronthatja. Ahogyan eddig kiderült, egy-egy ilyen munkafolyamat menedzsment rendszer bevezetésével nagyjából 20-25%-os megtakarítás az várható mindenféleképpen az adott munkaterületen. Ugye már az elején említettük, hogy a rendszerben gondolkodás az vezethet a leginkább megfelelő irányba, és ez vezet ahhoz, hogy a folyamataimat nem csak digitálisan tudom elvégezni, hanem a folyamataim nagy részét automatizálni is fogom tudni. Az automatizálás az mit jelent ebben a kontextusban? Például azt jelenti, hogy a vendégmozgásoknak megfelelően automatikusan hozom létre azokat a feladatokat, amiket a nap folyamán majd végre fogok hajtani. Vagy az adott közösségi helyiségeim nyitva tartásához igazodóan hozok létre automatikusan feladatokat, amiket szintén végre fogok tudni hajtani a nap folyamán. Amennyiben ezeket a beállításaimat jól elvégzem, és természetesen egy ilyen rendszernek bevezetése ezért áll oktatásból is, innentől kezdve tudunk beszélni arról, hogy eredményeket érünk el, zökkenőmentes lesz az integrációnk, és skálázható lesz a működésünk. Kevesebb vendég esetén is, több vendég esetén is meg tudjuk oldani ugyanazt az ügyviteli folyamatot, sőt, akár ügyviteli folyamatainkat is tudjuk saját magunkra adaptálni, függően attól, hogy milyen munkaerő, tehát milyen gárdával dolgozunk, és mely folyamataink azok, amik saját munkaerővel, és melyek azok, amik kölcsönzött munkaerővel működnek, hiszen egyre többször tapasztalunk már ilyet is a partnereik körében. A lényeg az a gyorsaságban rejlik. Az átlagos válaszidő, amikor valós időben közlöm az adatokat, az átlagosan 2 perc. Ez mit jelent lefordítva? 2 percen belül általában észre szoktam venni a telefonomon az érkező üzeneteket. Én nem vagyok annyira telefonfüggő, mint egy-két generációval fiatalabb pályatársaim, de én is 2 percenként szinte garantált, hogy ránézek a telefonomra, vagy megnézem a számítógépemen az értesítéseket, egyszerűen azért, mert szeretném én is pörgetni a munkát. Amikor közös platformról beszélünk, akkor nem csak a housekeepingről beszélünk, itt a HK digitalizálása kapcsán, hanem arról beszélünk, hogy a szállodán belül egyrészt a housekeeping is mindig hozzá tud jutni a legfrissebb vendégmozgásokkal, vendégigényekkel kapcsolatos jelzésekhez, hozzá tud jutni a nem vendégekkel kapcsolatos jelzésekhez, például a büféasztalon kiömlött a narancslé, és kicsit ragadt körülötte, küldjön a HK valakit, aki ott feltakarítja. Tehát ezeket a hiba jelentéseket is egy ilyen digitális platformon keresztül gond nélkül le lehet adni. Gond nélkül a recepció tud bekészítéseket átadni a HK részére, anélkül, hogy a telefont fel kelljen venni. Ezek a bekészítések, ezek lehetnek előre eldöntött bekészítések, amik a foglalásban szerepelnek, de lehetnek teljesen ad hoc feladatok, és egy ilyen feladatmenedzsment rendszerben
ezek kezelésének helye van. Ugyanez igaz a karbantartásra. Akár a HK fut bele egy vendégszobában egy karbantartási feladatba, akár a karbantartók a saját munkájuk végeztével szeretnék, hogy ő utánuk valaki feltakarítson, egymásnak is tudnak feladatokat diszponálni. Erre is van lehetőség. Mihez jut hozzá a menedzsment? A menedzsment az részletes riportokat kap arról, hogy mikor, ki és hogyan végezte el a saját tennivalóit. El tudja dönteni, hogy mekkora munkaerő szükséglet van a szállodában, a rendszer által érintett feladatkörökben, illetve mivel ilyen integráció is létezik, hogy az anyagnyilvántartás rendszerünkkel is össze van kötve a karbantartás rendszer, ezért akár a szerelési segédanyagoknak a fogyását is egy ilyen közös platformon el lehet végezni. Tehát nem csak a recepció értesül arról, hogy a szobának a státusza megváltozik, kitakarítottuk a szobát, kiadható a szoba, terheltük a minibárt, mindezt valós időben, hanem akár a karbantartásnak az anyagfelhasználása is végig tud számolni gyakorlatilag az ügyviteli rendszerünkben. Most menjünk bele egy kicsit a részletekbe, miről is szól egy ilyen rendszernek a funkció együttese. Mit kell, hogy egy ilyen rendszer biztosítani tudjon? Egyrészt a feladatokat tudnunk kell benne kezelni, lehetőség szerint úgy, hogy egy nagy szállodában is minél gyorsabban ezeket a feladatokat ki lehessen osztani. Majd itt az élő demóban belemegyünk ezekbe a felületekbe, amiket itt részben látunk a képernyőn, úgyhogy ott majd működés közben is meg fogjuk őket ismerni. Itt most csak tényleg érintőlegesen. A rendszer automatikusan létrehozza a vendégmozgásokkal kapcsolatos feladatokat, amiket utána egy nagyon egyszerű felületen be lehet osztani, át lehet csoportosítani, minden egyes feladatnál meg lehet mondani, hogy ki az, aki végrehajtja, és ki az, aki azt a feladatot ellenőrizni fogja. Látjuk a felületen azt, hogy a feladatoknak az elosztása az mennyire egyenletes. Ez ugye a munkaszervezés és a munka kiértékelésnek az objektivitás részéhez tartozik. A munkavégzésnek is ez teremti meg az alapját, hogy lehetőség szerint egy szobaasszony ne száguldozzon épületen belül, hanem lehetőség szerint sorfolytonosan, minél kevesebb kocsitolással tudja teljesíteni a saját napi teendőit. Erre egy ilyen felület az mindenféleképpen segítséget fog nyújtani. Ez a megoldás, ahogyan itt a végén is írom, mérhető idő megtakarítással jár, tehát csökkenti a feladatkezelésnek az idejét. Ma már teljesen alapvető elvárás lehet egy nem helyhez kötött tevékenységnél, hogy lehetőség szerint mobil eszközökkel is el tudjam végezni, amit el kell, hogy végezzek. Folyamatosan friss információk érkeznek például telefonra vagy tabletre. Teljesen változó, hogy a partnereink éppen melyiket használják. Folyamatosan útközben tudnak új adatokat rögzíteni, például feladatokat létrehozni. A housekeeping létrehoz a karbantartásnak itt egy feladatot, itt éppen egy ilyet látunk a képernyőn. És ezáltal gyakorlatilag kiiktattunk rengeteg akadályozó tényezőt ebből a körből. Régen hogyan történt ez? Régen az történt, bement a szobaasszony a szobába, leellenőrizte a tévét,
hogy jön-e az üdvözlő üzenet a tévén, nem jött a tévén az üdvözlő üzenet, akkor esetleg szólt a HK menedzsernek, szólt a recepciónak, hogy vegyenek föl a kis füzetbe, amit vezettünk, egy hibajegyet, és néha arra járt valamelyik műszaki vezető, aki azt magához vette, megkereste azt a műszakos kollégát, aki meg tudta csinálni a tévé beállítását, és megkérte, hogy legyen kedves felmenni a 101-es szobába és állítsa be. Na most gyakorlatilag fel tudok venni szobaasszonyként egy feladatot a 101-es szobára, hogy a tévét be kellene állítani. Erről rögtön értesül a műszaki vezető, aki ezt a feladatot hozzá tudja rendelni egy felelőshöz, aki erről értesül, és már is el tud indulni, és végre tudja hajtani ezeket a feladatokat. Amit itt már többször is hangsúlyoztam, hogy nagy pontossággal jelennek meg azok a teljesítménymutatók, amik segíteni fognak, hogy a saját ügyviteli folyamataimat optimalizáljam, és akár a nyersanyag, akár a munkaerő gazdálkodás szempontjából következtetéseket vonjak le belőle. Itt még egy gondolat van a képernyőn, hogy segítsük a munkatársak fejlődését, majd menet közben fogjuk látni, mi úgy hívjuk a funkciót, hogy korbács, meg fogják ismerni. Gyakorlatilag a kollégák saját magukat és saját csapattársaikat ösztönzik arra, hogy minél hatékonyabban tudják végrehajtani a saját feladataikat. Van-e az eddig elhangzottakkal kapcsolatban bármiféle kérdés, mielőtt itt rátérünk a gyakorlati részére a előadásnak? Kérdések és válaszok szekcióban nem látok kérdéseket. Nyugodtan tessék bátran feltenni, a másnap, akkor az előadás végén erre visszatérünk. Ha nincsen, akkor mivel 23 perc már eltelt, és még sok mindent szeretnék mutatni, ezért akkor folytatom tovább a prezentációt. No, mielőtt elővennénk magát a webalkalmazást, kell tisztázni, hogy mi az a webalkalmazás és miért webalkalmazás. Ez azért emellett tettük le a voksunkat, mert ma már gyakorlatilag minden egyes eszközünkön szinte biztosan ott van egy webböngésző. A webböngészőn gyakorlatilag weboldalak vagy ahhoz hasonló úgynevezett webalkalmazások tudnak futni. Ez teljesen mindegy, hogy milyen típusú telefonunk van, teljesen mindegy, hogy milyen típusú számítógépünk van, vagy tabletünk van. Ezek ott megtalálhatóak, úgyhogy ne kelljen speciális eszközöket vásárolni a felhasználóknak, ezért a webalkalmazás lett az, ami mellett technológiai szempontból mi döntöttünk. Ez amúgy remekül illeszkedik a már elkészült self-check-in, self-checkout rendszerünkbe, a vezetői információs rendszerbe, illetve nem sokára majd a Webflow nevű front office bővítményünk is megjelenik és rendelkezésükre fog állni. Ezek mind web alkalmazás alapú megoldások, ahogyan a nevük is mondja, ugye önkiszolgáló bejelentkezés, okmányolvasással, önkiszolgáló kijelentkezés, számlafizetéssel, a vezetők számára egy bárhol, bármikor az egész világon elérhető információ szolgáltatás, illetve a front office rendszernek azok a
funkciói, amit a partnereink leginkább szeretnének, akár útközben is, bármikor és bármilyen eszközön használatba venni. Tehát ezek közé remekül illeszkedik a housekeeping és karbantartás web alkalmazásunk. Amivel meg fogunk ismerkedni, ez a gondnoknői nézet, ahol áttekintést kapunk az éppen aktuális munkafolyamatokról. Meg fogunk ismerkedni az úgynevezett feladatnézettel, ami a feladatoknak a napi szintű kezelésére szolgál. Modellezni fogunk néhány napi feladatot, minibárt fogunk terhelni, meg fogjuk nézni, hogy hogyan dolgoztak a kollégáink, illetve egy kicsit elkanyarodunk majd pár mondat erejéig a karbantartás világába is. Kiknek ajánljuk szállodán belül ezeket a megoldásokat? Hát egyrészt gondnoknők, takarítók, szobaasszonyok számára ajánljuk mindenféleképpen. Leginkább az ő napi folyamataikat lehet ezzel egyrészt automatizálni, másrészt optimalizálni. De a karbantartás részét azt a műszaki vezetők és karbantartók részére is tudjuk minden további nélkül biztosítani. Rendelkezünk olyan funkciókkal ezen belül, ami például a fenkoloknak a talán 120 naponkénti kötelező legionella elleni tisztítását tudja előre beütemezni, meg bármilyen ilyen folyamatosan karbantartandó dolognak az ütemezését is segíteni tudja. Prioritást kezelünk, állapotot monitorozunk. Egyszerűen csökkenteni tudjuk vele azt a leállási időt, ami akár a vendégek kiszolgálására is visszaadhat. A recepció, menedzsment és mindenféle kapcsolódó terület számára is alkalmas housekeeping web alkalmazás. Mi úgy gondoltuk, hogy majd a recepciósok fogják használni, és szembe jött a valóság, és ma már akár az úszómesterek kezében is néha megfordul a housekeeping web alkalmazás. És akkor most szerintem én át is váltok egy másik képernyőre, ahol én előkészítettem egy picike kis front office rendszerecskét, amit itt látok a háttérben, és van nekem egy housekeeping mobil alkalmazásom, ami itt a képernyőnek a jobb oldalán látható. Ez a housekeeping mobil alkalmazás most éppen egy mobil nézetben jelenítem meg. Ugye mi a legfontosabb ebben a történetben? Az, hogy minél gyorsabban hozzájussak a számomra fontos információkhoz. Mi tud információt jelenteni például a recepciónak? Hát az, hogyha jön egy szobastátusz jelentés. Ha ide pillantanak a 117-es szobán állok éppen, akkor a mi rendszerünkkel ez az információ áramlás, ez ilyen gyorsasággal tud megtörténni. Ilyen gyorsan fog a recepció értesülni arról, hogy egy szobát mostantól kiadhatnak. Ez ugye az, hogy ne veszítsünk időt még véletlenül se. Ez csak azt demozta, ez a pár mozdulat, hogy milyen gyorsasággal zajlanak ezek a folyamatok a mi rendszerünkben, ahogyan például a minibár terhelés is a 109-es éppen lakó szobára terhelem, annak a végrehajtása az pontosan ennyi időt vett igénybe, hogyha megnézem, és benézek ide a számlaműveletekbe,
akkor az éppen felterhelt minibár cikkeket, azokat pontosan így fogom látni, hogyha lekérek egy megfelelő kimutatást, akkor látni is fogom, hogy igen, én az előbb éppen ezeket a tételeket terheltem. Ne foglalja túl nagy helyet, ezért részben, telefonos részben, desktop nézetben fogom folytatni majd a tennivalóimat. Amikor egy ilyen rendszert használatba veszünk, mondjuk éppen az adott nap reggelén, akkor mi is történik? Lezajlott ugye egy éjszakai zárás, az éjszakai zárás eredményeképpen előállítjuk automatikusan azokat a feladatokat, amiket az adott napon a housekeepingnek végre kell hajtania. Amikor a gondnoknő megérkezik a munkahelyére, először bejelentkezik ebbe a rendszerbe. Ugye itt láttuk, hogy ez előbb éppen egy mobilos nézeten voltam, most például, most meg egy desktop nézetben nézem ugyanazt, tehát teljesen mindegy, hogy milyen eszközön használom a rendszerünket. Így talán most egy picit plastikusabb. Amikor megérkezem, akkor egyrészt ki kell találnom, hogy kik azok, akik az adott napon dolgozni fognak. Én itt most előkészítettem egy felhasználói csoportot, részben már osztottam is be feladatokat, egy-kettőt el is kezdtem, hogy nem mindent most kelljen végigcsinálnom. De gyakorlatilag, amit itt látok, ez az a felület, ahol a feladataim beosztásra tudnak kerülni. Nincsen más teendőm, mint kiválasztok egy ellenőrt, és megmondom, hogy ki lesz az, aki ezt az adott tevékenységet végre fogja hajtani. Ide áthúztam ezt a feladatot, most a többinek a beosztásától megkímélem önöket, de gyakorlatilag Szobalány Szabinára beosztottam egy olyan feladatot, amit Menedzser Márta nevű gondnoknőnk fog majd később ellenőrizni. A csapatunk áll jelen pillanatban 2 gondnoknőből, Menedzser Mártából, Vezető Vilmából, és van nekünk 3 szobaasszonyunk, Szobalány Szabina, Takarító Tamara, és van egy külföldi vendégmunkásunk is, Filipino Fanni néven. Mindenki megkapta a saját feladatait. Ha egyszer oktatásra kerül a sor, akkor ott el fogjuk mondani, hogy ezek a kis szövegelemek, amik itt vannak, ezek az úgynevezett beszédes rövidítések. Ez a valtak, ez igazából egy éles váltásos szoba takarítása. Itt még nem okozna nagy gondot, egy telefonon annyi szöveget kiírni, az már problémás. Éppen ezért, ahol lehet, ott piktogramokkal és beszédes rövidítésekkel dolgozunk. Hát álljunk neki a napi feladatainknak. Kiosztottuk a feladatokat, ugye? Osztottuk ki, mert még el is kell menteni. Jó, és akkor álljunk neki. Egy másodperc. Nézzük meg, hogy mit lát a külföldi vendégmunkásunk adott esetben a telefonján. Jelen pillanatban, akivel bejelentkeztem, az előbb egy gondnoknővel voltam, most Filipino Fanni felhasználójával vagyok bejelentkezve. Ő a saját magától beszélt nyelveken látja a felhasználói felületet, és a felhasználók számára elérhető funkciókat, és a saját felhasználói felületén el is fogja tudni indítani itt ezt a feladatot, elindítja a feladatot, itt megjelenik az az ikon, ami leírja, hogy ez a feladat ez éppen milyen státuszban van. Itt mindig megjelenik az, hogy
milyen vendégmozgás van a szobában. Itt látszik, hogy egy lakó vendégnek a napizása kell, hogy megtörténjen. Mi annól napizásnak hívtuk, van, aki úgy hívja, hogy szemetelés, amikor gyakorlatilag nincsen ágynemű csere. Egy ilyet kell végrehajtanunk a szobán. Elindítottuk ugye a feladatot, ezt ráadásul a gondnoknő is a saját felületén látja, hogy én ezt elindítottam, majd fogom és befejezem. Amint befejeztem a feladat az kiesett innen az én feladat listámból. Jelen pillanatban már nincsen olyan tennivalóm, amit a mai napon ne végeztem volna el. Most én visszajelentkezek a gondnoknő felhasználómra. Gondnoknőm is ugye tud telefont is használni. Itt látszik, hogy Filippino Fanni az előbb befejezte a napi összes feladatát, ő már 100%-on áll. Én, mint menedzser Márta, nekem még van feladatom, a szobalány Szabinak meg nagyon le van maradva, ezért a csoport teljesítményünk az 74%-os, a saját teljesítményem az pedig 50. Nézzük meg, hogy mit is tudunk ezen a felületen elérni. Csak hogy mindent meg tudjak mutatni, ezért egy kicsit ezt kinagyítom. Látok itt egy ilyet, hogy kezeletlen változások. Ezt a 104-es szobát, ezt takarítanom kellett volna eredetileg. De beraktak a 104-esbe egy újabb érkező vendéget. Nézzük meg a front office rendszerben, mi is történt. Tényleg a 104-es szoba az már nem csak egy távozó vendég, hanem egy élesváltásos szoba. Magyarul más feladatot kell elvégeznem, mint amit eredetileg gondoltunk. Hát ilyenkor mit lehet csinálni? Rögtön megjelenik a felületemen erről az információ, hogyha változik valami a frontban. És gyakorlatilag egy teljesen más feladatot hoztunk itt létre. Ezt cseréltük ugye le, ez volt ez a feladat. Itt látok egy csomó piktogramot, ezek visszatérő elemek a rendszerünkben. A visszatérő elemek között egyrészt mind a feladatnak a státuszára, másrészt a szobának a napi vendégmozgására vonatkozóan látok mindenféle információkat, ami számomra valószínűleg érdekes lehet. Ugyanide érkezik meg folyamatosan, hogyha egy vendéget kicsekkolok, akkor megkapja a CO jelölést. Ha becsekkolok, akkor várható módon a CI jelet is meg fogja kapni. A feladatok azok kétfélék lehetnek. Az egyik feladat típus, vagy az egyik nagy csoport az azt jelenti, hogy vajon a feladatok hatással vannak a vendégszobának a státuszára, vagy éppen nincsenek. Ha hatással vannak, akkor amint egy ilyen feladatot befejezek, és most visszahozom a front office rendszeremet a képernyőre, hogy most nem a szobának a státuszát állítom, most egy feladatot fogok ellenőrzöttre állítani, a 106-os szobát kell ebben az esetben figyelni. Mivel a standard napi takarítás az hatással van a szoba státuszra, ezért amint azt a feladatot elvégeztem, a 106-os szoba az kiadható állapotúra állt. És eltűnt a listámból is, hiszen nekem, mint menedzsernek, mint HK menedzsernek ezzel további teendőm a mai napon már nincsen. Nagyjából ugyanezt lehetne végrehajtani az összes többi feladattal. Például itt van egy rám szabott ellenőrzési feladat, amit el tudok indítani, és be is tudok fejezni. Minden egyes feladathoz tudok megjegyzéseket írni, át tudom rakni egy másik felelősre, vagy egy másik ellenőrre ezeket a feladatokat. Sőt, ma már a feladatoknak a több felhasználó között történő megosztására is van lehetőségem.
Amennyiben indokolt, és van rá lehetőségünk, akkor fényképet is tudok egy-egy feladathoz rögzíteni. Ennek inkább a karbantartás részen van jelentősége. A felhasználó felületen több helyen is tudok felvenni új feladatokat, akár innen kiindítva, mind szobákra, mind közösségi helyiségekre, akár a vendégszobák felületén tartózkodva, itt is bármikor egy új feladatot fel tudok venni az adott szobákra. Csak hogy lássunk néhány ikont, amit használunk, ugye az üres szobákat, azt egy ilyen üres négyszöggel jelöljük. A korai érkezőket az E betűvel, mint early check-in, az érkező szobákat egy befelé mutató nyíllal. Aki már megérkezett, az megkapja a CI jelölést. A lakó vendégeket azt vagy egy ágyal, vagy szemetes kosárra, attól függ, hogy ágyazni kell, vagy napizni. Az utazó vendégeket kifelé mutató nyíllal, E betűvel, mint late checkout, és az elutazott státusszal. A szobák státuszát pedig mindig a rájuk jellemző kis ikonokkal és színekkel próbáljuk mindenféleképpen jellemezni. Minden egyes felületünkről PDF-be, Excel-be exportálhatóak az éppen aktuálisan mutatott információk, és ez igaz arra is, amikor nekiállunk elemezni, hogy vajon a kollégáim azok hogyan dolgoztak. Tudok normatív bérköltséget, tehát egy normabérköltséget beállítani a rendszerbe, és a kollégák által felhasznált időt össze tudom vetni az egyes feladat típusokhoz beállított normaidővel, és ez alapján tudom a kollégáknak a hatékonyságát mérni. Itt természetesen Filippino Fanni az előbb éppen körülbelül 1 perc 10 másodperc alatt végzett egy szobának a takarításával, úgyhogy nem véletlenül lett a hatékonysága 400%-os. Ilyen azért a valóságban nincsen, de itt, ha nem gond, akkor egy 20 perces takarítást ezt nem vártunk most végig. Tehát ezek a felületek is rendelkezésre állnak olyan kimutatások, ami alapján akár egy adott időszak összes feladat végrehajtását, akár csak bizonyos helyiségekre vonatkozó feladatokat veszünk sorra. Például ki járt utoljára a 102-es szobában, kérdésre egy remek választ lehet kapni. Itt lehet választ kapni, hogy egy adott felelős, magyarul például Filippino Fanni, az pontosan mennyi időt töltött, vagy mennyi feladatot kapott, és azt igazából mennyi idő alatt végezte el. Tehát ezeket az adatokat ezekről a felületekről tudjuk meg. Ugyanígy tanártárgyakkal is tudunk foglalkozni a rendszerünkben. Minibárt, mint már láttuk, tudjuk ellenőrizni. Közösségi helyiségeknek a takarításával is tudunk foglalkozni. És rendelkezünk egy olyan feladat ütemezővel, ahol egy naptárszerű nézetben előre meg tudjuk határozni, hogyha valami eseti feladatot kell végeznem, és amikorra ezt a feladatot kitűztem, aznapra a takarítás beosztásban ez majd szerepelni fog. Mivel ígértem, tényleg csak említés kedvéért, mert most már lassan lejár az én időm, pedig tényleg nagyon sokat lehetne erről még mesélni. A karbantartás az körülbelül egy hasonló felületen történik, itt is van karbantartás beosztás, itt is feladatokat tudunk kezelni. A feladatokat
egymás között tudják a kollégák adni-venni, feladatokat el tudják indítani, be tudják fejezni, feladatokat a megfelelő ember tudja ellenőrizni, vissza is tudja dobni, hogyha annak a végrehajtása az nem úgy sikerült, ahogyan annak sikerülnie kellett. Itt lehet ugye az anyagfelhasználást rögzíteni a megfelelő feladatokhoz, megjegyzést hozzáfűzni, fényképeket hozzáfűzni. Az anyagfelhasználásnál még azt megjegyezném, hogy ezek az anyagi nyilvántartás rendszerbe egy köztes anyagmozgatási bizonylatra kerülnek rögzítésre, amit hogyha az anyagi nyilvántartással foglalkozó kollega jóváhagy, akkor megtörténik ezen készleteknek a felhasználása ott abban a rendszerben is. Nagyjából én dióhéjban ezt szerettem volna bemutatni, hogy itt körülbelül ilyen jellegű tevékenységeket lehet végezni. Talán még azt érdemes megmutatni, hogy amit mi annó úgy hoztunk létre, hogy ezt majd a recepciósok fogják használni. Igazából ezt már nem csak a recepciósok használják, hanem ahogy mondtam, akár még az úszómester is fel szokott rögzíteni gond nélkül az erre szabott felületen egy feladatot, vagy éppen az étteremben a teremfőnök, és felveszi a karbantartási feladatot, hogy nálunk éppen a klímát kellene karbantartani, mert a klíma éppen csöpög. És már fel is vette ezzel a műszaki vezetőnek azt a feladatot, amit a műszaki vezető majd ki tud osztani, és a karbantartó kollega pedig el tud végezni. Én alapvetően most így röviden dióhéjban ennyit szerettem volna a housekeeping és karbantartás rendszerről elmesélni. Bocsánat, de itt ezt mindjárt fölcseréljük. Itt még egy-két felület újra visszaköszön így összefoglalásként, tehát miért is fontos egy ilyen rendszert bevezetni, időhatékonyság, jobb információáramlás, folyamatoknak az átláthatósága, ami igazából magasabb szintű vendégélményekhez vezet, és magasabb megtérüléshez fog majd vezetni. Ennyit szerettem volna elmondani, amennyiben kérdés van, azt legyenek kérdések. Bátran most feltenni. Úgy látom, hogy nincsenek kérdések. Akkor én nagyon szépen köszönöm mindenkinek a megtisztelő figyelmét, hogyha mégis menet közben bármilyen kérdés felmerülne, akkor bátran a Hostware Kft. Központi elérhetőségein, vagy éppen a Kovács Mászló egybeírva @hostware.hu e-mail címen keresztül is ezeket bármikor feltehetik, és nagyon szívesen állok rendelkezésükre bármikor, akár egy ennél sokkal részletesebb bemutató kapcsán. Köszönöm szépen! Illetve kiegészíteném még annyival, hogy László itt marad az előadás végéig, úgyhogy még hogyha esetleg a következő fél órában merülne fel bármilyen kérdés, akkor nyugodtan írjátok be a kérdések és válaszok menüpont alá, és akkor az esemény végén még visszatérünk rá. Köszönjük a kimerítő bemutatót, reméljük, hogy mindenkinek sikerült olyan lehetőségeket és érdekes, optimálisan felhasználható megoldásokat találni, ami után aztán érdemes lesz majd esetleg újra felkeresni a partnereinket.
És akkor folytatjuk tovább a második előadónkkal, Molnár Attilával, aki az egyik számunkra kiemelten fontos partnerünk ügyvezetőjeként van jelen a Pannon Job Humán Szolgáltató és Tanácsadó Kft. Képviseletében. Ő is több mint 20 éve foglalkozik a szakmájával, a humán erőforrás területtel. Az ő előadása során megoldást kaphatunk a szállodai szegmensben megfigyelhető munkaerő hiányra, és ennek kapcsán akár a külföldi piac által nyújtott lehetőségekre is. Attilát is arra szeretném kérni, hogy egy olyan fél órában próbálja meg összefoglalni a fontosabb információkat. Jó, köszönöm, és akkor át is adnám a szót, és hogyha szeretnéd megosztani a kijelződet, akkor nyugodtan hozd meg velünk. Elvileg most látszik. Oké. Hát mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlök, és köszönöm szépen a bemutatást. Még egyszer azért röviden összefoglalnám, hogy Molnár Attila vagyok, és igen, most lesz 20 éve, hogy a Pannon Jobnál dolgozom márciusban, úgyhogy ez egy nevezetes év az én életemben is. Úgyhogy előtte különböző termelővállalatoknál foglalkoztam toborzással, illetve egyéb HR feladatokkal. Aztán utána csöppentem bele a HR szolgáltatásnak a világában, és most már ebben elég nagy tapasztalatot szereztem. Amitről lesz szó a mai napon, és igyekszem befejezni fél óra alatt. Egy nagyon röviden beszélnék a Pannon Jobról, hogy végig mivel foglalkozunk, milyen tapasztalatokat szereztünk, elsősorban milyen tapasztalatokat szereztünk ebben a szegmensben, illetve a külföldi foglalkoztatással kapcsolatban miket is látunk. Aztán egy kicsit beszélni szeretnék arról, hogy miért is beszélgetünk arról, és miért volt már László prezentációjában is a Filippino Fanni az egyik szereplő, tehát hogy miért látjuk azt, hogy egyre több külföldi munkaerő jelenik meg Magyarországon. Erre szeretnék egy kis demográfiai és munkaerőpiaci körképet adni, hogy mégiscsak lássuk, hogy ez egy rövid távú munkaerőhiány, ami kialakult a piacon, vagy pedig tartósan erre a dologra kell berendezkednünk, és akkor utána egy pár gondolatot mondanék, hogy milyen megoldási lehetőségeket látunk mi a partnereinknél, ahogy kezelik ezt a munkaerőhiányt, és hát annak az egyik, ahogy a címbe is szerepel, talán az egyik legfontosabb megoldásáról, a külföldi foglalkoztatásról beszélnék részletesebben, amiben lesz egy minimális része a jogszabályi háttérnek, talán nem túl unalmasan, és utána pedig a gyakorlati megoldásokról, hogy hogyan is lehet ezt csinálni, hogyan is lehet ezt jól csinálni. Úgyhogy remélem, hogy mindenki számára izgalmas lesz. Ahogy mondtuk, utána lesz lehetőség kérdéseknek a feltételeire is, de engem mondjuk az se annyira zavar, ha közben merül föl kérdés, de a végén mindenképpen számítok rá, hogyha valamilyen formában felmerül egy kérdés, akkor tudjunk rá válaszolni. Úgyhogy bele is vágnék akkor. Tényleg csak nagyon röviden a Pannon Jobról. A Pannon Job most már 30 éve van a munkaerőpiacon, és 30 éve nyújtja a HR szolgáltatásnak, a különböző HR szolgáltatásokat a különböző vállalatoknak. A core businessünk talán 2 van, ami a legnagyobb létszámban képviselteti magát, az egyik a munkaerő kölcsönzés, a másik pedig a bérszámfejtés. Jelenleg kb. 3000 kölcsönzött munkavállalónk van, és bérszámfejtésben pedig meghaladjuk a 20 000 főt, akinek a bérszámfejtés végezzük. Több mint 150 partnercégünk van, akinek havi szinten szolgáltatunk, nem csak ezeket a szolgáltatásokat, hanem másokat is. Ugye van, amit látszik a dián is, hogy munkaerő közvetítéssel is foglalkozunk, tehát találunk munkavállalókat a magasabb pozíciókban, különböző szakértői vagy vezetői pozícióban is. Foglalkozunk tréningekkel és szervezetfejlesztési tanácsadással, ez például nagyon fontos a munkavállalók megtartásának szempontjából, ebben nagyon nagy sikereket érünk el, de majd erről egy kicsit beszélek részletesebben is. Ahogy itt látszik is, ez a komplex fluktuáció menedzsment programot is kínálunk, aminek hatására igyekszünk csökkenteni az elvándorló munkavállalókat, hogyha már valakit nagy nehezen sikerült felvenni a munkaerőpiacról, akkor minél tovább maradjon nálunk, és hát ugye foglalkozunk munkaügyi audittal és egyéb munkaügyi tanácsadással is, ez egy kisebb, de nagyon értékes szolgáltatásunk.
Pár gondolatot, hogy miért gondoljuk azt, hogy a Pannonjob egy ideális partner lehet a különböző vállalatoknak. Hát egyrészt, amire nagyon-nagyon büszkék vagyunk, hogy 160 fő saját állományos létszámunk van, akikben nagyon komoly szakértők vannak, itt lehetnek bérszámfejtési szakértők, nagyon tapasztalt HR tanácsadók, trénerek, kontrollerek, tehát nagyon-nagyon fontos ez nekünk, hogy ez a csapat ez egyben tudjon maradni, és ahogy én is említettem, hogy én 20 éve vagyok a Pannonjobnál, nagyon büszkék vagyunk arra, hogy mind vezetői, mind munkavállalói szinten általában nagyon hosszú ideig dolgoznak a Pannonjobnál a munkavállalók, a menedzsmentünknek is az átlagos, én már fiatalnak számítok Pannonjobos időszakban azzal, hogy 20 éve dolgozom a cégnél, úgyhogy tényleg azt gondolom, hogy egy nagyon profi és nagyon tapasztalt csapattal dolgozunk együtt, mint ahogy László is említette, hogy náluk is ugye ez a helyzet. És arra is nagyon büszkék vagyunk, hogy szerintem egy nagyon egyedi és nagyon részletes és professzionális belső képzési rendszert üzemeltetünk, mert nekünk az az elvünk, hogy a HR tanácsadókat ne csak úgy hívjuk, hogy HR tanácsadó, hanem megfelelő tudással is felvértezzük őket, és ezért azt gondolom, hogy minden tekintetben tudják a szolgáltatásainkat támogatni. Ami ugye még fontos talán ebből a szempontból, hogy milyen üzletágakban vagy milyen szegmensekben vagyunk jelen. Ugye azt azért el kell mondanom, hogy a legnagyobb létszámunk az a termelővállalatoknál dolgozik, de jelen vagyunk a szállodaiparban is, és ott is nagyon neves multinacionális hazai ügyfelekkel dolgozunk együtt, és azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos tapasztalat, hogy egyrészt nagyon tapasztaltak vagyunk a nagy létszámú munkavállalók a toborzásával, a nagy létszámú külföldi munkavállalók a toborzásával is, és komoly szállodaipari referenciákkal is rendelkezünk, és talán az egyik legfontosabb, sok értékünk van, amit így nagyon fontosnak tartunk, hogy érték alapon vezessük a céget, de a legfontosabb értékeink közé a tudás központúság mellett, amit az előbb már említettem, az az ügyfél központúságot említeném. Ezt olyan szinten is nézzük, hogy folyamatosan mérjük a partnereinknek az elégedettségét, és ezekre minden esetben, hogyha olyan eredményeket kapunk, ami releváns visszajelzés, amivel tudjuk fejleszteni a szolgáltatásunkat, akkor folyamatosan azon dolgozunk, hogy egyre jobb és jobb szolgáltatásokat nyújtsunk. Egy pár számot és egy térképet szeretnék felmutatni, az látszik talán ebből az árbevételi számokból, hogy folyamatosan növeljük az árbevételünket, ott egy-két kisebb visszaesés volt a Covid alatt, illetve a 2024-es évben itt a gazdasági válság hatására azért éreztünk egy kisebb visszaesést, de látszik, hogy a 2025-ös év az valaha volt messze a legmagasabb árbevételt generáló évünk lesz, úgyhogy egy nagyon erőteljes növekedésben vagyunk. Területileg is az ország szinte teljes területét lefedjük a szolgáltatásainkkal, itt látszik, hogy melyik területeken vannak irodáink, fel nem sorolnám őket, de mindig ezt szoktam mondani, hogy Szombathelytől Debrecenig jelen vagyunk, ez azt gondolom, hogy elég jól mutatja a Pannonjobnak az országos lefedettségét, tehát nem nagyon van olyan terület az országban, ahol ne tudnánk nyújtani bármelyik szolgáltatásunkat is, nagyon sok helyen vannak ügyfeleink az országban, ezeket a kis térképjelek vagy helyjelek jelenítik meg a térképen, úgyhogy ebből a szempontból szinte bárhol tudunk hatékony szolgáltatást nyújtani ügyfeleinknek. És hát egy kicsit a Pannonjob után rátérve a témánkra, hogy hát milyen hosszú távon. Ugye azt látjuk, tényleg erről lehet hallani az újságokban, főleg itt a választások előtt azért mindenképpen egy ilyen központi dologba tudunk bele cseppenni itt a külföldi foglalkoztatás kapcsán. Ez egy jó kis téma is a különböző kampányoknak, úgyhogy ezért elég sokat lehet mostanában hallani, hogy jönnek a vendégmunkások, nem. Ugye Lázár János is segít ebben, hogy ismertté tegye ezt a témát, és hát az a kérdés mindig ilyenkor, amikor én is beszélgetek erről a család tagjaimmal, hogy hát de hát miért van szükség vendégmunkásokra, hiszen hát itt annyi magyar munkaerő van, aki még elérhető, és igazából ezek talán még nálunk is ilyen családi beszélgetéseket váltanak ki, hogy nagyon sokáig, ugye a rendszerváltás után ahhoz szoktunk hozzá, hogy egy nagyon magas munkanélküliségi fázisban volt az ország, ilyen 8-10% körüli munkanélküliség volt, és volt elérhető munkaerő. Viszont ez nagyon-nagyon gyorsan megváltozott az elmúlt kb. 10
10 évben, és most azt látjuk, hogy kialakult egy krónikus munkaerő hiány. És amikor erről beszélek, hogy nincs elérhető munkaerő, higgyétek el, szerintem aki szállodaiparban dolgozik, ők is látják, hogy milyen nehéz mondjuk egy szállodai takarítót, vagy egy konyhai kisegítőt megtalálni, felvenni, és hogy milyennek az oka, és akkor sokan mondják, hogy hát biztos azért, mert elmentek külföldre a munkavállalóink, a magyar munkavállalók, úgyhogy csak őket kéne visszahozni. Nyilván ennek van hatása a magyar munkaerőpiacra, ez kétségtelen, de igazából azt kell, hogy mondjuk, hogy nem ez az alapvető oka, hanem az alapvető oka az a demográfia, tehát hogy hogyan is csökken Magyarország népessége, és hogyan is csökken Magyarország munkakorú népessége, és ez azért fontos, mert hogyha ezt tudatosítjuk magunkba, akkor rá kell, hogy jöjjünk, hogy ez nem egy egyedi jelenség, meg nem egy rövid távú jelenség, hanem ez egy nagyon is hosszú távú jelenség lesz a jövőre nézve is, hiszen mivel olyan kevés gyermek születik most is, legalább 20 évre előre meg tudjuk mondani, hogy a magyar munkaerőpiacon bizony problémák lesznek az ellátással, tehát a kínálati oldallal, és hogy mi is ennek az oka. Tehát itt, hogyha kicsit megnézzük ezt a korfát, akkor itt látunk két nagyobb kitüremkedést. Az egyik a felső kitüremkedése ennek a korfának, azok ugye az úgynevezett ratkó gyerekek, akik az 1950-es években születtek, és már az elmúlt években nyugdíjba mentek, ezek az én szüleimnek a generációja, ugye erről sokan hallottak, ezeket nevezik baby boomereknek a világon, mert hogy a világon a második világháború után nem csak Magyarországon, hanem máshol is voltak ilyen kiugró népesség növekedések. Most már mindenkit boomernek neveznek a mai fiatalok, de valójában ők az igazi baby boomerek, a boomerek, és ezek után pedig az ő gyermekeik, akik pedig az én generációmban a 70-es évek második felében született generációhoz tartoznak, az látszik, hogy ez a generáció, ez a ratkó gyerekek nemhogy csak reprodukálták magukat, hanem még sokkal több gyermeket vállaltak. Ugye ez a 70-es években szintén bevezetett szociális intézkedések hatására egyre több gyermeket vállaltak, ugye ekkor volt a gyesnek, a gyednek a bevezetése, és itt még egy nagyon népes dolog volt, ugye mi is, amikor iskolába jártunk, akkor sok esetben nem volt elég az osztályterem, és én is jártam még valami erdei iskolába is egy éven keresztül, hogy elférjünk. Most az én szülővárosomban azt az iskolát, ahova jártam, azt már elbontották, és helyette egy spár van, mert hogy annyira nincsen gyermek, és tehát, hogy ez egy óriási változást jelent, és ugye ennek pontosan az a következménye, hogyha látjuk, hogy ez a fajta nagyon széles kör, ez már utána nem reprodukálta magát, hiszen nem látunk újabb kiugrást. Tehát amikor itt a 20-as években lévő embereknél kellene, hogy lássunk egy hasonló kiugrást, akkor ott további szűkölést látunk. Tehát hogy ez azt jelenti, hogy nagyon-nagyon kevés gyermek születik most már, és nem tudta, ez a generáció nem vállalt tulajdonképpen annyi gyermeket, hogy akár még csak a saját magát is reprodukálja. Úgyhogy ez hosszú távon oda fog vezetni, hogyha az én korosztályom is eléri a nyugdíjkorhatárt, akkor még nagyobb lyuk fog keletkezni a magyar munkaerőpiacon, hiszen akkor látszik, hogy ennek az utánpótlása már nincsen meg. És hogy milyen hatással van ez a Magyarország munkakorú képességére, ezt a grafikonon ezt szeretném megmutatni. Ugye itt a 18 és 65 év közötti embereket néztük meg, hiszen azt gondoljuk, hogy nagyon sokfajta statisztika van a KSH-n is, ahol a 16 és 74 év közötti munkavállaló korú embereket nézik, de szerintem azért, aki valójában ebben a több műszakos, vagy akár szállodai világban tud munkát végezni, azt én inkább ezt a már nagykorú és még a nyugdíjkorhatár előtt lévő embereket számítom, vagy ezt a kort számítom, és ebből látszik, hogy itt 2013 óta egy kb. 500 000 emberrel lett kevesebb ez a fajta népesség, tehát nagyjából azt lehet mondani, hogy a munkakorú képesség 10 év alatt 500 000 fővel csökkent, és ez az elmúlt években is nyomon követhető, hiszen ha megnézzük, akkor 2020 óta is szinte minden évben 50 000 emberrel lesz kevesebb a munkaerőpiacon, mint elérhető munkaerő. Ez egy óriási szám, ezzel csak azt szeretném mutatni, már 2008-ban is a Pannonjob ügyvezetője voltam, és abban az időszakban, amikor volt az óriási gazdasági visszaesés az
igazi világgazdasági válság, akkor kevesebb, mint 50 000 ember vesztette el Magyarországon el a munkáját. Tehát, hogyha most lenne egy akkora válság, mint 2008-ban, még akkor sem nagyon lennének munkanélküliek, hiszen pont ahányan akkor elveszítették a munkájukat, minden évben annyival kevesebb ember van a magyar munkaerőpiacon. Ez egy nagyon szörnyű szám, tehát, hogy ez egy magyar kisváros, nem, egy magyar közepes város eltűnik minden évben a magyar munkaerőpiacról, tehát, hogy ezeket nagyon nehéz pótolni. És hát ugye a demográfia az egy olyan makacs dolog, ahogy az előbb említettem, hogy nagyon jól látjuk, hogy a népességnövekedés az hogy fog alakulni az elkövetkezendő 18 évben, hiszen a munkaerőpiacra maximum legkorábban a ma megszületettek 18 év múlva tudnak belépni, és ezért látjuk, hogy további minden évben legalább 50 000-es, de van amelyik esetben már 60-70 000-es csökkenések is lesznek a magyar munkaerőpiacon, tehát ez csupán csak az öregedő és fogyó társadalomból adódó, és meg erre rakódik rá a nem kicsi kivándorlás, amiről már az előbb beszéltünk, tehát hogy a magyarok is külföldön vállalnak munkát. Tehát a magyar munkaerőpiaci helyzet azt gondolom, hogy nagyon nehezen megoldható külföldi munkavállalók nélkül. Nyilván erről őszintén maximum a minisztériumi tárgyalószobákban beszélnek a politikusok, mert a Kossuth Rádióban meg az M1-en ezt nem szabad mondani, de valójában azt gondolom, hogy ez így néz ki, és ezek olyan makacs számok, hogy ezzel más nem nagyon tudunk kezdeni, mint hogy valamilyen új forrás után nézünk a munkaerőpiacnál. Kicsit még nézzük meg, hogy itt ugye nagyon sokszor kaptuk mi is azt a visszajelzést az elmúlt években, hogy hát oké, értjük, hogy nincs munkaerő, de hát miért nincs, amikor egy csomó helyen elbocsátások vannak, miért nem tudjátok ezeket a munkavállalókat behúzni, de hát hogyha megnézzük itt az elmúlt 5 évben, vagy most már lassan 7 évben az adatokat, akkor egy helyen látunk nagyobb visszaesést a 2 Covid hullám alatt. Egyébként az utóbbi egy évben a foglalkoztatottak száma valamennyivel ugyan csökkent, de nem radikálisan, tehát hogy körülbelül annyi valamennyivel egyébként a népesség is fogyott ebben az időszakban, tehát nem jelentek meg óriási nagy lehetőségek. Ezt mutatja azt is, hogyha a munkanélküliségi rátát nézzük, amit szintén itt egy 2019 és 25 között, 25 végéig ábrázoltunk ezen a grafikonon, az látszik, hogy a munkanélküliségi ráta tulajdonképpen nem emelkedett soha 5% fölé, most újra 4% körül van, 4,5% körül van, de ugye bizonyos korosztályokban már, vagy férfi-női összehasonlításban már jóval 4% alatt is, tehát hogy igazából azt lehet, vagy 4,5% alatt, tehát azt lehet látni, hogy ez a fajta munkanélküliség ez nem nagyon jelentős, és nem is növekedett az elmúlt időszakban. Ugye ott 2022 volt az, amikor azért nagyon mélyre ment, tehát ahhoz képest van egy minimális emelkedés. Csak azt szeretném mindenkinek a figyelmébe ajánlani, hogy ez 3-3,5%-nál még teljes foglalkoztatottságról beszélünk, tehát hogy 3-3,5% olyan munka, hogyha annyi csak a munkanélküliség, akkor már nincs olyan ember a munkaerőpiacon, aki hajlandó is lenne és képes is lenne dolgozni. Úgyhogy hát ilyen aspektusokból tudunk beszélni arról, hogy van-e még a magyar munkaerőpiacon olyan tartalék, amit lehet mozgósítani, és nyilvánvalóan van, hiszen vannak a részmunkaidős foglalkoztatások, vannak a különböző távmunka lehetőségek azoknak, akik most azért inaktívak, mert családi okok miatt nem tudnak állást keresni, de ez sem a szállodaiparban, sem a egyébként nagyon nagy hiányokat mutató termelési pozíciókban nem tud megvalósulni, hiszen ezeknél mindenképpen a személyes jelenlétnek nagyon jelentős szerepe van. Úgyhogy ezek azok az iparágak vagy szegmensek, ahol szerintem továbbra is nagy kihívásokat fog majd jelenteni a munkaerőnek a biztosítása. És akkor egy kicsit nézzünk rá a szállodákra. Itt most egy nagy állásportálnak, a legnagyobb piacvezető állásportálnak a számait szeretnénk megmutatni, ami ugye nagyjából azt mutatja, hogy egy tartósan erős kereslet van, és a kínálat az eléggé hiányos. Tehát, hogy látjuk, itt ez is egy 2019-től lévő összehasonlítás. Itt is van egy 20-as időszak, amikor a Covid alatt nyilván a szállodák még inkább megérintettek voltak, mint a többi szektor, és ott lecsökkent
csökkentek az álláskeresőknek a száma, viszont az elmúlt években viszont radikálisan nő a szállodaipari hirdetéseknek a száma. Ugye ez is azt mutatja, bár ez nem egy statisztikailag kimutatott arány, de azt gondolom, hogy nagyon beszédes, hogy mennyivel növekszik meg a professional, mondjuk a hirdetéseknek a száma ebben az időszakban. Tehát ez is mutatja, hogy nem csak az országos szegmens küzd, vagy az ország küzd munkaerőhiányon, hanem kifejezetten a szállodaipar is. Úgyhogy ez az, amivel szerintem mondjuk ti ezt sokkal jobban tudjátok, mint én, de mi is, ahogy beszélgetünk a partnereinkkel, ezt látjuk, hogy nagyon sok olyan pozíció van, amire nagyon nehéz munkaerőt találni. Ugye itt látunk, hogy milyen eloszlásban jelentek meg ezek a keresett pozíciók, ugye nagyon sok a szakács keresés, viszont ugye az is egy nagyon érdekes, hogy az egyik talán legegyszerűbbnek tűnő történet a konyhai kisegítő és a mosogató is egy nagyon nagy százalékban van a keresések között, és ez a mi tapasztalatunk is, hogy néha még nehezebb ezekre az egyszerű munkakörökre is megbízható munkavállalókat találni, úgyhogy ez is egy jelentős kihívást jelent a szállodaiparnak, és hát a másik az pedig egyértelműen a felszolgálók és a pultosok, akik még nagy számban hiányoznak a munkaerőpiacról. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez jól mutatja, hogy igen, csak nagy kihívások előtt áll ez a szektor is, ha megfelelő munkaerőt szeretne felvenni. És hát ugye mi közösen gondolkodunk abban a kérdésben, hogy hogyan is lehet ezt a dolgot kezelni. És hát ugye nyilvánvalóan több fajta megoldás is van. Az egyik az, hogy minél hatékonyabban toborozni, és a kevés fókát elhalászni a többi eszkimó elől, ehhez ugye nagyon sokfajta lehetőség van, employer brandinget építeni, csak hogy egy termelővállalati példát hozzak a hatékony toborzásra, például a Bács-Kiskun megyében talán egyedül a Mercedes az, aki nem foglalkoztat külföldi munkaerőt, mert a többiek elől el tudja szívni a jó fizetésekkel és magával a brandinggel a munkaerőt, úgyhogy ő még nem szorult rá, viszont az összes beszállító és a környező, hát nem mondom, hogy az összes, de nagyon jelentős számú munkáltató viszont kénytelen már máshonnan behozni munkavállalókat. Tehát ez is egy lehetőség, hogy ügyesebbek vagyunk, jobbak vagyunk a magyar munkaerőpiacon, többet fizetünk, és jó a brandingünk, akkor ezt meg lehet tenni. A következő, amiről szerintünk mindenképpen érdemes gondolkozni, az a megtartás, mert én nagyon sok esetben is ezzel foglalkozik a szervezetfejlesztési üzletágunk nagyon nagy mértékben, hogy akit megszereztünk, azt érdemes megtartani, hiszen nagyon-nagyon nagy költségekkel jár az, hogyha valakit fölveszünk, elkezdünk alkalmazni, betanítjuk, és még mielőtt valóban elkezdene hatékonyan dolgozni, elhagyja a vállalatot. Ez akár több millió forintba is kerülhet. Egyes mérések szerint egy 3 hónapon belül távozó kollega, aki már több mint 2 hónapot letöltött a munkahelyén, az akár 1,5-2 millió forintos kárt is okoz a szervezetnek, úgyhogy ez a szám ez majd később talán jelentős lesz, amikor a külföldi munkavállalók költségeiről beszélünk. És hát itt van, amiről majd részletesen fogok beszélni, mint egy lehetőség a külföldi munkavállalóknak a bevonása, és amiről ugye sokat beszélünk mostanában, az pedig, hogy hogyan lehet a jelenleg inaktívakat bevonni a munkaerőpiacra. Erre vannak nagyon erős kísérletei a kormányzatnak is, de azt gondolom, hogy mivel majdnem teljes foglalkoztatásról beszélünk, ennek megvannak a korlátai is, hiszen azok az emberek, akik már nagyon régóta kiszorultak a munkaerőpiacról, nagyon nehezen tudnak visszacsatlakozni oda, és ehhez nagyon komoly állami segítség kellene, hogy valóban alkalmassá tegyük ezeket a rétegeket arra, hogy hatékony munkát végezzenek. Ebben nem látom nagyon a szándékot, azt igen, csak magát a megoldást, vagy a módszereket, hogy hogyan tudunk ebben hatékonyak lenni. Kicsit azt érzem, hogy a kormányzat a cégekre próbálja hárítani ezt a feladatot, a cégek meg a kormányzattól várnák, hogy egy kicsit segítsen már ezekben az integrációban, és bővítsük így a magyar munkaerőpiacot. Ugye ebben tényleg vannak megváltozott munkaképességűek, kisgyerekes anyukák, régóta munkanélküli emberek, amik hát nyilván főleg, hogyha szolgáltatásról beszélünk, azért nagy kihívásokat jelent, hogy hogyan tudjuk bevonni őket, illetve amiről az előbb már beszéltem, hogy itt helyszíni munkavégzés
is szükséges, és ez is a mai világban már nem egyértelmű, hogy az emberek szeretnének olyan munkát, amiben a helyszínen kell folyamatosan lenni. De hát ugye nehéz egyébként mosogatni, hogyha nem vagyunk a helyszínen. Home office-ból mosogatni vagy takarítani az szinte lehetetlen. Úgyhogy ezek azok a nehézségek, és hát nyilván egy dolog, amiről még talán érdemes egy gondolatot ejteni, hogy azért mondanak olyanokat, hogy lehet, hogy egy átmeneti korban élünk, és hogy az AI és a robotizáció majd kiváltja a legtöbb munkát, amit az emberek ma végeznek, és emiatt majd nagyon kevés emberre lesz szükség, és hogy ez fogja megoldani a munkaerőpiaci helyzetet. Ezt el tudom képzelni, még azért az elkövetkezendő 5 évben biztos, hogy ez nem fog szerintem olyan radikális dolgokat behozni, illetve hát az is egy érdekes kérdés lesz, hogy ami a jövő nyugdíjrendszerét érdekli, hogy a robotok nem fizetnek szociális hozzájárulási adót, tehát hogy elképzelhető, hogyha ilyen változások lesznek, akkor a nyugdíjrendszerben komoly problémák fognak felmerülni, de hát erre most nem akarok részletesebben kitérni. Mi azt látjuk, ezért, hogy az egyik leggyorsabb és a leghatékonyabb módja ennek a helyzetnek a kezelésének az a harmadik országbeli munkavállalóknak az alkalmazása, hiszen ez viszonylag egyértelmű és gyors megoldásokat jelenthet. Úgyhogy az, hogy milyen jogszabályi háttér rendelkezik ezzel kapcsolatban, most nem nagyon akarnék ebbe nagyon belemenni, de igazából talán 2 nagyon fontos kérdés van. Az új törvény úgy rendelkezik, hogy amit mi látunk, hogy a munkaerőpiacon a legnagyobb számban jelenlévők azok egyrészt az ukránok, az ukrán munkavállalók azok ugye nemzeti kártyával jöhetnek be, tehát ez egyfajta foglalkoztatás célú tartózkodási engedély, ezt viszonylag egyszerűbb megszerezni. A másik nagy náció pedig a Fülöp-szigetekiek, akik most fennmaradtak a listán még, ők pedig ugye vendégmunkás tartózkodási engedéllyel jöhetnek be az országba és dolgozhatnak. És ugye ez nagyon fontos, hogy nem telepedhetnek le, tehát hogy akik vendégmunkás tartózkodási engedéllyel jönnek, ők nem folyamodhatnak másfajta tartózkodási jogcímen a magyarországi maradáson, még családegyesítéssel sem. Tehát, hogyha valaki beérkezik Magyarországra, és mondjuk létrejön a Rómeó és Júlia szerelem romantika, egy magyar férfi és egy fülöp-szigeteki hölgy, vagy fordítva egy fülöp-szigeteki férfi és egy magyar hölgy között, és ők összeházasodnának, akkor sem folyamodhatnak magyar tartózkodási engedélyért, hanem haza kell utazniuk, és elszakadnak, mint a Rómeó és Júliában, és utána újra kell egyesülniük egy több hónapos procedúra után, úgyhogy ebben nagyon szigorú a magyar szabályozás. Tehát ők azt mondják, ahogy a kormányzat mondja is, hogy vendégmunkásokra szüksége van a gazdaságnak, viszont migránsokra vagy betelepülőkre nem, tehát hogy ez a nagyon szigorú szabály. És ugye az is nagyon fontos, hogy azért erre nagyon vigyáznak is a magyar munkaerőpiacra, tehát mi is csak úgy hozhatunk be magyar vagy külföldi munkaerőt, hogyha megnéztük, hogy elérhető magyar van-e, tehát hogy itt nekünk is be kell adnunk egy munkaerőigényt, és nagyon szorosan együttműködve az állami foglalkoztatási intézményekkel próbálunk magyarokat találni, és ha nincsenek, akkor lehet csak behozni külföldieket, és ott is van ez a lista, ami jelenleg ugye 35 000 főben maximalizálja a vendégmunkás tartózkodási engedélyek számát, tehát hogy ez egy eléggé korlátozott lehetőség, bár a 35 000-től még most nagyon messze vagyunk, tehát ettől nem kell nagyon tartani. Az, hogy kik kaphatnak vendégmunkás tartózkodási engedélyt, ugye le lett ez csökkentve, szerintem a szállodákban nagyon sokan dolgoztak, az én tapasztalatom szerint vietnámiak, akár tájföldiek, akár indonézek, viszont ez a pár évvel ezelőtt le lett szűkítve ez a lista 3 országra, Örményországra, Grúziára és Fülöp-szigetekre. Hát ugye Örményországból és Grúziából vagy Georgiából nem sokan szeretnének idejönni dolgozni, meg nagyon kicsi országok is, úgyhogy tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy ez a szigorúbb országlista azt eredményezi, hogy szinte csak Fülöp-szigeteki munkavállalók érkeznek harmadik országból, akik Vietnámból voltak itt, vagy Indonéziából, vagy Tájföldről, ugye ők még hosszabbíthatják az itt tartózkodásukat, de új tartózkodási engedélyeket már nem kaphatnak ezekben az egyszerűsített munkakörökben, csak olyan EU kék kártyával tudnak bejönni, ami ugye magasan képzett és magas fizetésű pozíciókban tudjuk őket foglalkoztatni. Úgyhogy
úgyhogy nagyjából azt lehet mondani, hogy a Fülöp-szigetek az, ami így fennmaradt a listán, úgyhogy mi nagyjából azt lehet tudni, hogy a Pannon Job körülbelül a 3000 kölcsönzött munkavállalójából 1500-1600 külföldi, itt még 1700-at írunk, de körülbelül most 1600-an vagyunk, és ennek körülbelül a fele ukrán, és a másik fele pedig Fülöp-szigeteki, tehát mi ezt a két országot látjuk olyan forrásországnak, amivel még lehet együtt dolgozni. Mi ezt nagyon erőteljesen támogatjuk, tehát mi vagyunk a foglalkoztatóik, ugye a kölcsönzött munkavállalóknak, mi intézünk minden papírmunkát, mi biztosítjuk nem a munkaviszonyban lévő tolmácsolást, hanem az egyéb minden élethelyzetben lévő tolmácsolást, akár legyen, beszéljünk orvosról, idegenrendészeti ügyintézésről, vagy bármilyen másról is. Úgyhogy ebből a szempontból ez egy nagyon komplex szolgáltatás a munkaerő kölcsönzés ebből a kérdésből. Ugye minden jogi kockázatát ennek a foglalkoztatásnak így átvállaljuk, hiszen mi vagyunk a foglalkoztatók, így minden papírmunka, minden engedélybeszerzés az a mi felelősségünk és a mi jogi kockázatunk, így mond. Ugye miért is beszélünk a Fülöp-szigetekről, vagy miért gondoljuk, hogy hogy ez egy nagyon jó munkaerő forrás ország? Azért, mert ugye jelenleg 116 millió fő a népessége, ebben egy nagyon érdekes összehasonlítás, hogy ez korábban 27 millió volt még a 60-as években, tehát ők a 60-as évek óta megnégyszerezték a lakosságukat, ez azt jelenti, hogy jelen pillanatban az ország nagy része 40 év, sőt inkább 30 év alatti, úgyhogy nagyon sokan szeretnének máshol dolgozni. Jelenleg a külföldön dolgozó filippino munkavállalóknak a száma meghaladja a 10 milliót, rengetegen dolgoznak hajókon, ezeken az óriási utasszállító hajókon, vagy akár másfajta hajókon, rengetegen dolgoznak a szállodaiparban, az különböző országokban, többek között az Egyesült Államokban, Japánban, illetve nagyon sokan dolgoznak nyilván gyártó környezetben is. Amivel tapasztalható általánosságban elmondható az a vendégszeretet, kedvesség, tényleg szorgalom és lojalitás, és egy nagyon érdekes dolog, hogy jól beszélnek angolul, hiszen náluk egy ilyen második hivatalos nyelv az angol, és ezért a kommunikáció is megoldható velük kapcsolatban. Ugye, hogy miért javasoljuk a Fülöp-szigeteki munkavállalókat, ugye nagyon gyorsan tanulnak be, nagyon jók a képzettségek és a tapasztalatok, tehát nagyon sok esetben tudunk hozni már külföldön dolgozó, más akár szállodában dolgozó munkavállalókat, hiszen rengetegen dolgoznak akár a hajókon, amik tulajdonképpen úszó szállodák, vagy pedig tényleg egyéb más nagy szállodákban, jól beszélnek angolul, tehát egy ilyen, most nem mondom, hogy anyanyelvi szinten, de egy erős B2-es tudással azért általában rendelkeznek, nyilván csak olyat hozunk, akiknél erről meg is győződtünk, és hogy iszonyatosan kicsi a próbaidő alatti lemorzsolódás, ez azt lehet mondani, hogy kb. 3000, tehát mi több mint 1000 munkavállalót hoztunk eddig be, és abból kb. 3-4 ember volt az, aki távozott, úgyhogy ez egy nagyon érdekes rendszer, és ez egy nagyon jó megbízhatóságot mutat. És hogy egy nagyon erős standardizált folyamat van, pont azért, mert a legfőbb export cikke a Fülöp-szigetekieknek tulajdonképpen kb. A képzett munkaerő, és ezért kiépítettek egy olyan világszintű hálózatot, ami támogatja ezt a dolgot, akkreditált, nekünk is, mint munkáltatónak akkreditálni kell a Fülöp-szigeteken, csak akkor hozhatunk onnan munkavállalót, és ennek az a nagyon jó dolga, hogy egyrészt biztonságos az idehozataluk, folyamatosan, hát másrészt nyilván ez egy iszonyatos adminisztráció is a mi részünkről, de mi ezt megoldjuk, viszont pontosan ezért, mert ők is mindenhol regisztrálva vannak, hogy hova mentek el, hol dolgoznak, ha ők esetleg elkezdenének kalandozni mondjuk valamelyik nyugat-európai országban, akkor náluk ez otthon is problémát okoz, mert az úgynevezett runaway vagy eltűnő munkavállalóik az ő rendszerükben is negatív pontokat kapnak, és esetleg későbbiekben nem engedik őket már külföldre dolgozni. Tehát, hogy ez emiatt is egy nagyon jó és nagyon alacsony fluktuációval számolhatunk az ő esetükben. Ugye, hogy miért jók a szállodaiparban, azok az általános
pozitívumok mellett azt gondoljuk, hogy azért is, mert hogy nagyon sok tapasztalt munkaerőt tudunk hozni onnan, hiszen, ahogy mondtam, nagyon sokan dolgoznak a szállodaiparban, nagyon nyitottak és barátságosak, ezért azért a vendéglátásban szerintem nagyon jól hasznosíthatók, és amiben ugye eddig mi hoztunk munkavállalókat, az a housekeeping, takarítás, konyhai kisegítők és a felszolgálás, tehát igazából ezt szerintem nagyon jól lehet kezelni. Ugye sokan féltek attól, hogy talán a szezonalitás nehezebben lehet ebben a kérdésben kezelni, mert hogy ugye csak hosszabb távra jöhetnek minimum 1 évre a Fülöp-szigetekről munkavállalók, de a munkaidőkeret tekintetében ezt a még szezonálisan nyitva lévő szállodáknál is vannak pozitív tapasztalataink, hogy be tudtuk hozni őket, és végig dolgozva a szezont utána még pont 1 évig tudtak maradni, úgyhogy szerintem ez egy nagyon jó megoldás lehet a szállodáknak is az eddigi tapasztalatok alapján. Ugye milyen félelmek lehetnek ebben a kérdésben, ezeket próbáltuk így összeszedni, ugye amivel szoktunk találkozni, amikor beszélgetünk egy partnerünkkel, hát ugye az, hogy első ránézésre azért költséges, ez ténylegesen így van, ugye 2 fő költsége van a munkavállalónak, az egyik az, hogy a beutaztatásnál, pontosan a Fülöp-szigeteki szabályzás miatt a repjegyet azt a munkáltatónak kell fizetnie, az oda is és a vissza repjegyet is. Ez ugye azért más nációknál nem ennyire szigorú szabály, ahogy hallottam, vannak olyan munkavállalók is, akik nem így jönnek más országokból, de a Fülöp-szigeteknél ez egy ökölszabály, hogy aki hoz Fülöp-szigetekről munkavállalót, azt vállalni kell. Ugye ez azért több 100 000 forintos költség, illetve be kell vonnunk a toborzásba, viszont megint csak a biztonság és a minőség záloga egy Fülöp-szigeteki kollégát, Fülöp-szigeteki céget, egy akkreditált toborzó céget, akinek még van egy közvetítési díja, úgyhogy még ez a 2 költség, ami szerintem egészen sok, de ha végignézzük azt, hogy akár 2 évre is hozhatóak a munkavállalók, akkor ezek a költségek általában úgy oszlanak el, hogyha mondjuk 24 hónapra osztjuk el, akkor pár 10 000 forint per hó a plusz költség. Minimum 1-2 éves elköteleződés, ugye ez soknak tűnik elsőre, hogy úristen, el kell köteleződnöm addig, de aztán nagyon sok esetben ez hosszabbítással végződik, mert utána annyira elégedettek, hogy még kapnak újabb lehetőséget, legalább még 1 évre. A bonyolultnak tűnő akkreditációs folyamat és az egyéb szabályok, ez teljesen igaz, de ez valamilyen szinten a minőség kulcsa is, és hogy ezt át is vállalja a cégünk a kölcsönzés keretében, tehát a vevőnek ebben nem nagyon van, így a minősített kölcsönzésben nem nagyon van ezzel dolga. Van egy olyan félelem is, hogy nem tudnak angolul, hát ugye ez sem igaz, tehát hogy ezt az angol nyelvtudás alapvetően magas szintű. A Fülöp-szigeteken ugye a kommunikáció megoldható, és nyilván mi mindenkit tesztelünk azelőtt, mielőtt behoznánk őket. Van egy ilyen is, ez nekem is egy félelmem volt, hogy csak átutazóba jönnek Magyarországra, de ahogy említettem, a próbaidő alatti lemorzsolódás nagyon kicsi, és alapvetően is a 2 éven belüli fluktuációjuk is 10-15% körül van. Van, aki elmegy, ezt nem rejteném véka alá, tehát azért itt is találkozunk ilyennel, de nagyon kevés. Tehát összehasonlítva mondjuk a fluktuációs számok az egyéb más munkavállalóinkkal messze a legjobb számokat a Fülöp-szigeteki munkavállalók hozzák. Hosszú átfutási idő, egyébként nem rövid, legalább 2-3 hónapot kell várni, amíg megérkeznek, de hát 14 000 kilométerről jönnek külföldi vendégmunkás engedéllyel. Azt gondolom, hogy itt előre kell gondolkodni, hogy számolni ezzel a kérdéssel, és hogy nem fognak beilleszkedni, vagy nehezen fognak beilleszkedni, hát azt gondolom, hogy ez ebben biztosan tudom mondani, hogy ez abszolút jogtalan félelem volt, hiszen nagyon kiválóan illeszkednek be. Ugye katolikusok, én nem azért, mert hogy a közös vallási okok miatt tudnak jól beilleszkedni, de egy kulturálisan is azt tapasztaljuk, hogy nagyon könnyedén és nagyon jól tudnak a szervezetekhez illeszkedni, úgyhogy ezzel nem szokott probléma lenni. És még 2 gondolat, már egy kicsit most lassan elérem a fél órát, de egy pár gondolatot abban mindenképpen betennék, hogy ugye azért jól kell ezt is csinálni, tehát hogy lehet ezt is jól is, meg rosszul is. Mi, amivel gondolkodunk, ami nagyon-nagyon fontos, hogy
szerintünk hogy kell erre figyelni. Az mindenképpen az egyik az, hogy a kiválasztásnak nagyon alaposnak kell lenni. Tehát itt az a legrosszabb, amikor valaki bejön nagy költségek, hosszú várakozás után, és nem felel meg a munkára. Úgyhogy itt a kiválasztás a kulcskérdés. Ebben ugye azért mondtam, hogy nagyon fontos, hogy van egy külföldi akkreditált tapasztalatokkal rendelkező kinti partnerünk, aki le tudja ellenőrizni, hogy valóban olyan emberek jöjjenek, akik referenciával rendelkeznek ezen a területen, akik megbízhatóak, és mi mindig közösen választjuk ki az ügyfelünkkel is egy online interjú keretében a munkavállalókat, és ha valakinek van olyan kérése, hogy valamilyen teszttel, akár gyakorlati munkateszttel próbáljuk meg tesztelni őket, akkor erre is vannak lehetőségek. Teljes körű adminisztratív ügyintézés, ez egyértelmű, hogy ebben nagyon pontosnak kell lenni, és ami még a megérkezés előtt is nagyon fontos, hogy megfelelő, hát úgy mondom, mielőtt megérkeznek, nagyon fontos, hogy nagyon-nagyon jó tájékoztatást kapjanak a munkavállalók, hiszen ugye amellett a másik nagy probléma, amellett, hogyha esetleg nem felelnek meg az adott munkára, amit a kiválasztással lehet kezelni, akkor az pedig az, hogyha nem azt kapják, amitre számítanak, mert akkor fognak esetleg meggondolatlanul elmenni máshova, úgyhogy mi iszonyatos nagy figyelmet fordítunk arra, hogy minden információt megkapjanak az országról, a klímáról, a jövendő munkavállalókról, az elvárásokról, tehát ez többszöri ilyen úgynevezett pre-departure felkészítésben megkapják, ilyen orientációs felkészítésben a partnerünktől, mi is küldünk anyagokat nekik, aláírásukkal fogadnak el egy nagyon sok mindent, hogy azt megértették, elolvasták, és nincs is ezzel olyan óriási gondunk, amikor megérkeznek, már nincsenek meglepetések, de erre nagyon-nagyon oda kell figyelni. És hát ugye arra is kell azért odafigyelni, hogy hatékonyan tudjanak integrálódni a magyar munkakörnyezetbe. Ennek például az az egyik megoldása, hogy a Pannon Job nagyon sok ilyen sport, kulturális és egyéb programokat is szervez az itt lévő filippinoknak. Mondjuk az egyik ilyen, amire nagyon büszkék vagyunk, hogy ők is részt vesznek az önkéntes napjainkon, ahol általában gyermekotthonok felújításával töltjük a Pannon Jobban itt az önkéntes napjainkat, és ők is nagyon nagy számban jönnek és jelentkeznek. Általában túljelentkezés van, és már nem tudjuk fogadni a jelölteket, vagy a Fülöp-szigeteki kollégáink között mindenkit. És hát ugye ez így is van, hogy ők nagyon szívesen vesznek részt ilyen munkavégzésen kívüli mindenféle programban, így ezekben az önkéntes napokban is. Ugye a megfelelő szállásbiztosítása, ez talán egyértelmű. Az, hogy nagyon szoros a kapcsolattartás, ugye, ahogy említettük az előző szlájdon, hogy több mint 20 tolmácsunk van, aki folyamatosan tartja velük a kapcsolatot, és próbál mindenben segíteni. Azért az elején mindig nehéz elkezdeni egy új életet egy teljesen távoli, különböző országban, és hát itt is erről beszélünk, hogy a problémák, nehéz helyzetek kezelése is nagyon fontos, hogy ez jó legyen. Mindig vannak betegségek, családi helyzetek, amiket meg kell tudnunk oldani 18 000 vagy 12 000 kilométerről is, és ebben nagyon fontos, hogy a kinti partnerünk is mindig együttműködő velünk, és velük is tudunk egyben lenni. Például talán az egyik egyedüli olyan Fülöp-szigeteki toborzó cég, akinek lesz itt képviselője néhány héten belül, hosszú távon is, és ő is segíti a mi munkánkat a Fülöp-szigeteki kollégák integrációjában. Úgyhogy talán ez az, amiről kell beszélni, vagy kell gondolkodni közösen, és hát én is azt tudom mondani, hogy ez egy rövid idő volt, és még nagyon sokat lehetne erről beszélni, de én azt gondolom, hogyha valakit érdekel, minden elkötelezés nélkül is, és szeretne erről részletesebben hallani, hogy hogyan is működik ez a megoldás nálunk, meg úgy általában, hogy mi a vélemény a Fülöp-szigeteki munkavállalókkal kapcsolatban, akkor nagyon szívesen tudunk kimenni, beszélgetni róla, tapasztalatokat cserélni, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy nagyon izgalmas téma, főleg úgy, hogy
ugye akik még más országokban jövőket foglalkoztatnak, azoknak mostanában fog lejárni ugye a tartózkodási engedélyük, amit már nem fognak tudni valószínűleg meghosszabbítani, és ebben az esetben szerintem a pótlás is. Most van egy ismerősöm egy szállodában, ahol éppen az indiai kontingenst kell, hogy cseréljék Fülöp-szigetekiekre, mert hogy már nem tudnak hosszabbítani az új jogszabályok miatt az indiai csapatnak, még ha elégedettek is voltak velük, de biztos vagyok benne, hogy a Fülöp-szigetekiekkel is hasonlóan elégedettek lesznek. Úgyhogy ha most van kérdés, akkor nagyon szívesen válaszolok rá, illetve hogyha később tudunk kimenni, vagy beszélgetni bárkivel, akkor arra is teljesen nyitottak vagyunk, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Mi is köszönjük szépen a kimerítő bemutatót, reméljük, hogy többeknek új perspektívát mutatod be, Attila, és majd eljátszatok a gondolatokkal, hogy esetleg hozzáfordultok majd segítségért. Nem tudom, hogy van-e bárkinek kérdése. László, szeretném felhívni a figyelmedet, hogy érkezett egy kérdés, ami inkább téged illet. Kérdések és válaszok menüpontba. Illetve, hogyha Attilához is lenne még kérdés, akkor nyugodtan fel lehet tenni még egy pár percig, akkor itt leszünk. Úgyis. No, Péter kérdezi, hogy van ennek a webes modulnak plusz költsége, telepítés használati díj? Előfizetéses rendszerben forgalmazzuk ezeket a bővítményeket. Ennek a díja ez mindig függ a szálloda méretétől, az alkalmazni kívánt ügyviteltől, milyen rendszerekhez kell hozzá kapcsolni. Úgyhogy azt kérem Pétertől, hogy legyen kedves közvetlenül keresni, akár e-mailben, akár telefonon, tehát kovácslászló@hostware.hu e-mail címen, vagy pedig ide a válaszba bele fogom írni mindjárt a telefonszámomat, és akár ott is, és akkor a részleteket vagy velem, vagy pedig Csernik Róbert stratégiai igazgató kollégámmal mindenféleképpen meg tudjuk beszélni, és akkor tudunk adni egy személyre szabott árajánlatot. Jó, akkor, hogyha más kérdés nem merül fel a társaságban, akkor szeretnénk megköszönni közösen a Nagyon figyelmet. szépen köszönjük. És majd amikor kiküldjük szerintem az én elérhetőségemet is, akkor akár a prezentációban is szerepelni fog. A prezentációt, azt meg tudjuk osztani szerintem, akár van rá lehetőség, akkor szívesen kiküldjük, és akkor abban akár telefonon, akár e-mailen nyugodtan keressenek minket is. Rendben. Számítunk rá, Attila, mindenképpen, meg bár Niki itt a csevegésben már elköszönt, ugye egyéb hivatali teendői elszólították. Fekete Nikoletta Panonjob részéről a csevegésben szintén megadta elérhetőségét Attilának kolléganője, aki Panonjob részéről Timivel egyeztetve próbálta koordinálni ennek a webinárnak a létrejöttét, úgyhogy akár őt is, akár Attilát is, Panonjob részéről, mi részünkről, akár Timit, akár jó magamat, vagy Csernik Róbert kollégámat nyugodtan lehet keresni bármilyen kérdésekben. Én még egy záró mondatot szeretnék, annyiban, hogy a jövőben fogunk szervezni hasonló webináriumi előadásokat, eseményeket. Nagyon örülünk neki, hogyha csatlakoztak a következőhöz, és hogyha az adott téma érdekes lehet számotokra, illetve fogunk küldeni e-mailben még egy pár napon belül egy értékelő kérdőívet, ami mindössze egy ilyen 7-8 kérdésből áll. Szeretnénk megkérni benneteket, hogy értékeljétek az jelenlévő előadókat, illetve az egész webinárium folyamatot, illetve lebonyolítást. Köszönjük még egyszer a figyelmet, további szép napot nektek! Köszönjük, nagyon szépen köszönjük a figyelmet! Sziasztok! Viszlát! Sziasztok! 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 Köszönjük!